hogy mi köze a Városháza 4. emeletének a marokkói sivataghoz, azt én nem fogom elmondani önöknek, elmondják majd azok, akik ebben sokkal jártasabbak, meg az alkotók és a tervezők. Én szeretnék a csapatnak, a Városháza minden munkatársa nevében nagyon sok sikert kívánni a következő napok futtatásaira, és nagyon büszkék vagyunk arra, hogy van egy ilyen csapat, és viszi a jó hírnevét Magyarországnak. Arról szól a történet, hogy amit itt láthatnak, egy X-Prize alapítvány nevű szervezet az Egyesült Államokban azt a célt tűzte ki maga elé, hogy olyan feladatokat, olyan versenyeket szervezzen, amelyek megmozdítják a világot bizonyos szegmensekben, látszólag lehetetlen feladatoknak a kitűzésével. Nagyon röviden a feladat ott van, nagyon egyszerűnek tűnik, építsetek meg egy járgányt, azt vigyétek el, juttassátok el a Holdra, azt tegyen meg ott 500 métert, és térképezze fel a terepet, küldjön vissza felvételeket, videókat, és csináltok meg. Ez a feladat. Ez annyira őrültnek látszik, hogy az elején nagyon kevesen hittek benne. Itt Magyarországon még kevesebben, amikor mi 2010-ben azt mondtuk, hogy megpróbálkozunk ezzel a feladattal. Erről is többet. Még nagyon röviden annyit, hogy ennek a feladatnak a megoldását lényegében magánerőből kell finanszírozni. Tehát 90%-os követelmény van a versenyfeladatban, hogy mindenki nézze meg, hogy tudja ezt úgy összerakni, hogy ez egy fenntartható, sikeres vállalkozás is legyen akár. 2010 júniusában indítottuk el hivatalosan úgy szólván a folyamatot. Én előtte körülbelül 1 évig gondolkoztam, kollégákkal beszéltem, hogy szabad-e ilyet csinálni. Van-e létjogosultsága egy ilyen projektet csinálni Magyarországon? Az eddigi eredményét most látják itt, én azt gondolom, hogy van. Mi hiszünk benne a csapat, a támogatók is, akiket eddig sikerült meggyőznünk, hogy igen, lehet ilyet csinálni, és minden lépés, amit megteszünk, az siker. A cél nyilván a Holdra való eljutás. Ha nem jutunk el a Holdra, akkor nem fogunk nagy krokodilkönnyeket ejteni, de a cél az, és meg is tudjuk tenni a megfelelő összefogással. Nagyon röviden, jelen pillanatban a csapat önkéntes kollégák munkájából él, eddig mintegy 25-28 ezer munkaóra van ebben a járgányban és a hozzátartozó láthatatlan folyamatokban és egyebekben, amiket itt látnak. Vannak egy új magyarul crowdfunding támogatásunk, egy kislépésklubunk, ami a mai magyar viszonyokat tekintve azt gondolom, hogy ez is egy első sikernek értékelhető, hogy közel 1000 ember gondolta már úgy, hogy érdemes bennünket akár 1000 forinttal is támogatni. Ez egy földi körülményekre tervezett prototípus, azért kell ezt hangsúlyozni, mert a Hold az egy kicsit más, ott például 1/6 gravitáció van, tehát mechanikailag más igénybevételnek van kitéve a szerkezet. Oda kell figyelni, van egy csomó más dolog is, ami a világűrben más, mint itt a Földön. Hőmérséklet, sugárzás, rázkódás, induláskor, ezeket mind-mind figyelembe kell venni. Ennek a prototípusnak van 1-2 olyan alkatrésze, ami bírná a világűrt. A kereik meghajtó motorok például olyanok, amelyeknek a testvérei a Marson jártak, tehát ők már láttak, ha nem is ők, de a testvéreik világűrt. Az irányító szoftverünk, a folyamatunk, ugye ő is, ha bizonyos értelemben űrképessé válhat, ha tovább fejlesztjük, hiszen a biteknek nem kell kibírni semmit, úgy szólván, az alatta szolgáló hardvernek kell ezt majd kibírni, a sugárzástól elkezdve mindent. Mert most itt állunk, hogy van egy működőképes roverünk, ami azokat a feladatokat végre tudja hajtani itt a Földön, amit végre kell tudni hajtania majd a Holdon. Ezeket teszteljük, és ennek az egyik nagy erőpróbája most ez a marokkói projekt. Az osztrák kollégák szervezésében futó úgynevezett Mars 2013 projekt keretében történik. Az osztrák kollégáknak van egy most már időben jó 10 éves programja, aminek a célja az, hogy majd a jövendőbeli Mars küldetéseken, az emberes küldetéseken különböző lehetőségeket kipróbálják, kiteszteljék, hogyan tud egy ember-gép együttműködés egy idegen égitesten működni, milyen egyéb feltételekre van ott szükség. A műszaki, technikai feladatokon kívül óriási jelentősége van annak, és ez nem csak a Mars 2013-ra, hanem a PULI és a Google Lunar X-Prize projektje is vonatkozik, hogy ezeknek a projektnek a segítségével népszerűsítsük a
tudományokat, elsősorban a természettudományokat, a műszaki, mérnöki tudományokat, matematikát. Angolban van egy jó szó, az a STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, magyarul ki kéne még találni, ez nincsen, de ez, amit itthon úgy mondunk, hogy a műszaki és természettudományoknak a népszerűsítése nagyon fontos, hiszen ez egy eléggé ismert tény, hogy túl kevés fiatal foglalkozik ezekkel a dolgokkal. És mi azt gondoljuk, hogy egy ilyen projekt segítségével meg lehet mutatni, hogy ez nem csak munka, az kemény munka, de nagyon sok szórakozás és örömet is jelent ennek a megvalósítása, és természetesen a legnagyobb öröm az, amikor elérünk egy mérföldkövet, és bemutathatjuk a világnak, hogy itt vagyunk, és büszkék vagyunk rá. Itthon gyakorlatilag nincsen lehetőség arra, hogy igazán kemény körülmények között, illetve a Holdhoz hasonlatos körülmények között tudjuk kipróbálni a holdjárónkat. Ezért egy kiváló lehetőség egyszer magának a szerkezetnek a tesztelésére ez a Mars 2013 próbatétel. Itt felsoroltuk ugye egyszer a mechanikai elemeknek a terhelési tesztje, itthon nincsen ilyen köves, homokos terep, ilyen száraz homokkal, illetve hát nyáron jó hosszú meleg után van, mint a sivatagban. Hőháztartás megfigyelése az űreszközöknél ez kiemelten fontos, hiszen odakint ilyen -100 fokokban mozognak ezek az eszközök. Hát itt ezt nem érjük el, de jobban megközelítjük, mint itt Magyarországon. Energiagazdálkodás optimalizálását is nagyon alaposan végig kell tesztelnünk, napelemekkel megyünk, és ezekről töltjük ugye napközben a pulit. Különböző autonóm programmódokat is tesztelni kell, hiszen hogyha elveszti a jelet a Holdon a holdjáró, akkor azt vissza kell vezényelni oda arra a helyre, ahol el tudjuk érni és parancsot tudunk kiadni neki. Ami viszont sokkal fontosabb, és nagyon nagy hálával tartozunk a Városházának ahhoz, hogy ezt itt lehetővé tette, hogy a küldetésirányító központot itt kialakítsuk. Ez az emberi rész, ugye mint tudjuk, az ember hibázik, általában a gép kevésbé. Egyszerűen itt egy nagyon komoly 6 emberes kooperációról van szó. Van egy küldetésigazgató, rover irányító, telemetria elemző ember, a központtal kapcsolatot tartó kommunikációs személy, van egy tartalékmérnök, aki bármikor beül, ugye különböző toalettre menési szünetektől kezdve a rosszul léteken keresztül bármi közbe jöhet, és akkor van még ugye egy médiás, aki koordinálja azt, hogy adott esetben ebbe az irányító központba hogyan léphet be a média, hogy ne zavarja a küldetésnek a lebonyolítását. Elsőként csatlakoztunk aranyfokozatú támogatóként a projekthez. Több dolgot láttunk benne. Egyrészt azt láttuk, hogy ez egy Dávid-Góliát harc részben, tehát egy kis tőkével rendelkező magyar csapat kurucos virtussal megpróbálja fölvenni a harcot olyan nagy tőkével rendelkező csapatokkal, akik sokkal nagyobb háttérrel rendelkeznek. Én azt gondolom, hogy itt a kreativitás és a technológia együttese sikere viheti a csapatot. Mai világban egyértelműen termelés és kutatásfejlesztés viheti előre az országot, és fel kell nyitni a fiatal generációknak a szemét arra, hogy ez milyen kreatív munka. Tehát gyakorlatilag egy ilyen pulinak a megtervezése egy iszonyatos nagy kreativitást igénylő feladat. Gyakorlatilag nagyon sok iteratív lépésen keresztül lehet eljutni egy optimális feladatig. A Creo szoftver pontosan ezt nyújtja a mérnököknek, hogy több tervezési alternatívát lehessen kipróbálni, és az optimálisat lehessen megvalósítani, mindezt alacsony költségek mentén, úgy, hogy digitálisan tudjuk kitesztelni a lehetséges variációkat. Tehát én azt gondolom, hogy ha semmilyen más hozadéka nem lesz ennek a projektnek, mint az, hogy a sajtóban, mindenféle médián ezt a fajta gondolatot képviseli a csapat, már akkor nagyon megérte, és egy nagyon jó befektetés volt. Mi, akik a légiközlekedésben dolgozunk, a nemzetközi légiközlekedés szereplői vagyunk, és a légiforgalmi irányítás hazai szolgáltatója, pontosan tudjuk azt, hogy milyen felkészültség, milyen hatalmas teljesítmény szükséges ahhoz, hogy nemzetközi porondon, Magyarország képviseletében valaki helytálljon. Mi is ezt tesszük nap mint nap. A cég működtet társadalmi felelősségvállalás programot, amelynek keretében támogatjuk azokat a kezdeményezéseket, amik a légiközlekedéssel, a légiforgalmi irányítással vagy a repüléssel kapcsolatosak, azokat vagy népszerűsítik, vagy azzal kapcsolatos kutatás, fejlesztési projektek, innovációs projektek. Ezért azt gondolom, hogy nem meglepő, hogy társaságunk főtámogatóként emellé a projekt mellé állt, ezt nagy örömmel tettük meg, és ahogy Dávid is mondta, a pénzügyi támogatás mellett azt gondoltuk, hogy egy olyan marketing szakmai támogatást is nyújtunk, hogy ezen a bizonyos légiközlekedési nemzetközi világkiállításon
bemutatkozhassanak nemzetközi porondon is. Amikor meghallottuk ezt a projektet, a hívószavai az innováció, a verseny, és az, hogy el lehet jutni a Holdra. Azt gondolom, hogy ez megmozgat minket. Mi a Telenornál abban hiszünk, hogy az innováció előre viszi a világot, ez az alappillére a cégünknek, és amikor ilyen gondolatokat hallunk, és van, aki azt mondja, hogy őrült ötlet, mi azt mondjuk, hogy ez egy jó kihívás. És ezt alkalmazzuk bent a vállalaton belül is, tehát nincsenek őrült ötletek, és tényleg abban hiszünk, hogy azok az emberek tudják megváltoztatni a világot, akik elhiszik. Ez ugye ezt nem én találtam ki, ezt az Apple 20 évvel ezelőtt már megmondta, és láttuk, hogy mit tettek a mobiliparággal ők. Én azt gondolom, hogy ez a küldetés, ez egy olyan küldetés, hogyha sikeres, és én azt gondolom, az lesz, hiszek benne, akkor tényleg megváltoztatja azt a gondolkodást, amit a Holdra jutásról gondolunk, hiszen ha belegondolunk, összeáll egy csapat némi magántőkével, nagyon sok tudással, nagyon sok innovációval, és létrehozza azt, amit egyébként a nagy országok kormányai, kormányhivatalai dolgoznak, és ezzel versenyképes tud lenni. Nagyon fontos számunkra a magyar tudás és a magyar innováció. Technikailag, amiről szó volt, a következő lépés nyilván ennek a pulinak a továbbfejlesztése a megszerzett tapasztalatok alapján, amit most Marokkóban, illetve az eddigi itthoni futások alapján is szereztünk. Ennek a úgynevezett I3-as fejlesztése, aminek a célja már az, hogy ez kibírja azt, amit neki majd ki kell bírnia a Holdon, ami lényegében nagyon röviden az, hogy megsütjük, megfagyasztjuk, megrázzuk, és egy kicsit besugározzuk. Tehát kb. Ezt kell neki tudni. Számokat is mondhatok, hogy a mínusz 150 plusz 120 fok közötti különbséget minimum bírnia kell neki sugárzástól. Mi itt a Földön védve vagyunk a légkör révén, és különböző mechanizmusok révén, a világűrben ez nincsen, tehát ott az elektronikának tudnia kell ezt, az anyagoknak is bírnia kell ezeket a körülményeket, tehát ez a következő fázis, amin már dolgozik a mérnökcsapat. Azok folynak azok a részek, ami a feladatnak a legnagyobb falatját jelentik, eljuttatni a járgányt a Holdra. Ez a műszakilag és pénzügyileg is a legnehezebb része a dolognak. Az ideális az lenne, ha meg tudnánk tenni erre, megmondom őszintén, nagyon kevés az idő, és nagyon bele kéne húzni, hogyha tudnánk egy egyszerű leszálló eszközt fejleszteni saját magunk. Erre a 3 év ez akkor elég, hogyha mostantól kezdve 1000-rel tudunk menni. Ezek a realitások, ezeket figyelembe kell venni, ezért is mondom azt, hogy ha nem jutunk el, akkor nem sírunk krokodilkönnyeket, de amit biztos, hogy el fogunk élni, azt gondolom most az, hogy lesz egy űrképes járgányunk, ami ha nem a saját leszállócsunk, akkor valaki mással együtt remélhetőleg el fog indulni. Nálunk végzős diákok, azok ugye meg tudják mutatni az oroszlán kormányokat, hogy akkor ők képesek valamit összehozni, a diplomunkát úgy is kell csinálni, hát akkor legyen egy olyan dolog, ami kicsit hangulatos is, meg látványos is, meg valami haszna is van, és nem szemétkosárba köt ki az a diplomunka, hanem összeintegrálódik a sok-sok munka egy valamilyen használható eszközzé. Volt egy nemzetközi marsi konferencia, és a szervezők megkértek arra, hogy akkor hozzam fel az eszközt, mutassam be itt a nemzetközi konferencia résztvevőinek, és akkor, hogy lássák, hogy mi minden folyik itt Magyarországon, többek között. Tehát nem csak mi voltunk itt, mások is. És akkor ott voltam, és ülök ott a űrszondával, meg itt a számítógépen mutatom meg, hogy hogyan mér ezt, hogyan forog a kamera, hogyan lehet képet csinálni, méri a hőmérsékletet, ezt a tamaszt, van egy kis szélkakas is, vagy szélsebességet, szélirányt mérjük. És akkor odaül valaki mellém, és akkor nagyon nézi, és egy fél órát beszélgettünk, hát kiderült, ő volt ennek a Mars 2013 projektnek a vezetője, aki most éppen kint van Marokkóban, és azt mondta, hogy ő neki ez nagyon tetszik, és nagyon szeretné látni. Hiszünk abban, hogy meg tudjuk mozgatni egy kicsit a világot, és ahogy Nyírő Ferenc kollega mondta, ha csak, idézőjelbe téve csak, néhány új mérnököt tudunk adni az országnak azzal, hogy ezt a projektet futtattuk, akkor már megérte a történet, és azt hiszem, hogy ezt már elértük, mert
legalább 10-15 ezer diákot elértünk különböző ismerettesztő rendezvényeinken is, tehát ezt hajtjuk. És amit még szeretnénk elérni azt, hogy igen, lehet ma Magyarországon ilyen projektet csinálni.